hello, úgy kell ezt a programot átalakítani, hogy ez a fórum topic PHP-t, és van a 231-es sorban egy üres változó. Erre le kell futtatni egy függvényt, az lesz a neve, hogy bb. Zárójel nyit, zárójel bezár, és átadja ezt a változót a bb függvénynek, amit viszont a bb PHP-ből fogsz létrehozni. Már itt meg is nyitottam. És akkor lesz egy olyan, hogy function. Hoppá, ez írásvédett, úgyhogy létrehozok egy bb.php-t, ami írható. Akkor ezt elnevezem bb.php-nak. Akkor kell egy függvény, function, és az lesz a neve, hogy bb. Ennek lesz egy változója, egy üzenet, amit átadunk így a függvényen belülre. És a függvényen belülre pedig kerül a csere, meg a csere mire két tömb. És itt lesz egy változó átírás, és lesz egy kiíratás. De itt, mivel átadtam az üzenetváltozót, ezért itt a Shotorel Replace-nél az utolsó, tehát a harmadik változót az átírom üzenetre, és itt a függvényen belül nem kell különböző változó neveket használnod, használhatod a $üzenetet is, amiben cseréled a kódokat. Majd echo után berakom az üzenetváltozót. De még mielőtt ezt megcsinálod, ezt a kód átalakítást, előtte adjad ki a HTM Special Cars-t, üzenet egyenlő, HTM Special Cars, és üzenet. És lesz egy második paraméter, ha megnézed a PHP neten, akkor különböző ilyen módozatban tud futni ez a HTM Special Cars, és neked a Endcode-es verziót érdemes használnod. Ilyen esetben az apostrófot és a idézőjeleket is átalakítja a HTML entitásokra. Hát akkor visszamegyek a bb.php-ba, és így kell beleírni endcode-es. Nem kell apostrófok közé tenni, mert ez egy úgynevezett, hát ilyen statikus változó. No. Ha megnézed ezeket a tömböket, mindegyiknek a végén egy extra vessző ott van. Itt is van egy extra vessző. És akkor ezt úgy kell, hogy elmented, és ez a bb függvény már alapból ki is iratja ezt az üzenetet. Tehát nem kell még külön, hogy echo és bb, hanem már alapból kiíratja. Hát akkor próbáld meg ez alapján megcsinálni.